Egyetemi Kutatói Ösztöndíj Program beszámoló 2025. Fancsali Róbert. Kutatásomban a mágikus realizmus széles körben ismert, ám legalább annyira nehezen körvonalazható fogalmát igyekeztem tisztázni, részben újra keretezni, és a kelet-közép-európai térség általános viszonyaira, de főként a magyar és a román kortárs irodalomra alkalmazni. A munka szándéka szerint összehasonlító jellegű és két fő részből áll. Úgy az elméleti részben, mint az elemzések során igyekszem a két szomszédos irodalom ide tartozó termékeit, de ugyanígy a világirodalmi klasszikusok releváns elemeit összevetni. A kiinduló pontról. Munkám során Gabriel García Márquez 100 év magány és Salman Rushdie az Éjfél gyermekei című nagyregényeit tekintem a kategória alapműveinek. Elképzelésem szerint a magyar irodalomban Darvasi László első regénye, a könyvmutatványosok legendája tekinthető prototipikus, mágikus, realista műnek. Bár alapvetően a regény műfajához kapcsolódó fogalomnak tételezem, Darvasinak a nagyregényt követő novellás kötete mentén érdekes kísérletként tekintek a rövid prózai alkalmazásra is. A Szerezni egy nőt című kötet sok szempontból rokon Bodor Ádám színisztra körzetével, és a két szerző diskurzív világa számos szempontból követője, folytatója Mészöly Miklós kései prózájának. Mészöly elméleti szövegei látszólag ugyancsak fontos támpontokat nyújtanak a 90-es generáció írásmódjához, és Mészölyt jó szívvel nevezem a magyar mágikus realizmus előfutárának. A román irodalomban a kategória alapműveinek Philippe Florian első két regényét, a Kisujjak és a Király napjai címen megjelent könyveket gondolom, elődjük pedig minden kétséget kizáróan Stefan Benulescu regénye, a Milliómos könyve. A módszerről. Jelen dolgozattal a klasszikus, legtöbbek által elfogadott műveket és a számtalan koncepciónak egy viszonylag nagy közös, szövegszerű vizsgálatára hagyatkozó metszetét igyekszem mérceként magam előtt tartani, és azt a kelet-közép-európai viszonyok között megvizsgálni és elhelyezni. Hangsúlyozni kívánom, hogy a kutatásaim során mindvégig szem előtt tartom a műimmanencia elsődleges szempontját, és ennek megfelelően minden elméleti és elemzői részfeladatot poétikai irányból közelítek meg. Az elméleti áttekintés 3 fejezetben történik meg. Az első fejezet második alfejezete, a mai Irodalomtudományos és kritikai álláspont című fejezet, főként a Bényai Tamás monográfia, az apokrif iratok által nem érintett, azaz az elmúlt közel 30 év szakirodalmának az általános bemutatására törekszik, fókuszban a főbb irányvonalakkal. A második fejezet első alfejezete, Mágia és realizmus, a fantasztikus irodalomhoz fűződő viszony című, a fantasztikum a fantasztikus fogalmaira épül, ennek megfelelően a fejezet tematikájához releváns tételeket, vagy egyes, akár már említett szakirodalmak adott részei ebben kerülnek bemutatásra. A harmadik ide tartozó fejezet, a 2.2, perifériáról a centrum címmel, a posztkoloniális megközelítésre, a kisebbségi irodalmakra, a centrum-periféria viszonyra, és így a közép-, illetve kelet-európaiságra vonatkozó elméletekre fókuszál. Ebben a fejezetben a mágikus realizmusról való kritikai diskurzus kaotikus jellegét felismerve igyekeztem a kutatás lehetséges irányait szétszálazni, azokat lehetőség szerint önállóan megvizsgálni, és a következtetéseket előbb szempontok mentén, majd ezeket összegezve levonni. Ha ezen elméletek csoportjára együttesen olvasásmódként tekintettem, kézenfekvőnek tűnik, hogy a poétikai jellegű megközelítést elbeszélésmódnak nevezzem. A harmadik fejezetben mutatom be Bényai Tamás koncepciójának lényegi elemeit is, majd a késői Mészöly próza jelentőségéről értekezem a magyar mágikus realizmus kialakulásában, az anekdotikus elbeszélésmód szerepéről, főleg Gintli Tibor elképzelései mentén, illetve az elbeszélésmód lehetséges közép-európai sajátosságairól. A harmadik nagy fejezet 5-6-7. Fejezetei mélyen összefüggnek, és a 90-es évek első felében a magyar irodalomba visszatérő történetszerűség igen komplex kérdésköréből indulnak ki, amelynek jelentékeny hatása van a mágikus realizmus meghonosodására is. A Balassa Péter által felvetett irodalomtörténeti probléma elvezet a cselekmény, történet, narratíva fogalom 3-as kereteinek újragondolásához, majd bevezetésre kerül a narrativizálás fogalma, amelyet kortárs próza elméletek beemelésével igyekszem a diskurzusban megerősíteni. A narrativizálás lehetőségeit, illetve reményeim szerint pontosan kijelölt eszközeit Darvasi László korai novelláin próbálom ki.
a 3. fejezet 8. alfejezetében. Végül az eddigiekben tárgyalt szempontok szintetizálásával a mágikus realizmus egy új definícióját fogalmazom meg, melynek központi fogalma a mágikus atmoszféra. A 4. és 5. fejezeteket a már említett magyar és román mágikus realista művek elemzése teszi ki. A tézisekről. Hangsúlyozni szeretném, hogy a dolgozatban a mágikus realizmust elbeszélésmódnak tekintettem. Amellett érveltem, hogy a mágikus realista elbeszélő legfőbb vonása az önreflexív történetmesélői kényszer. Emiatt a nemzetközi szakirodalomban is sokan a régi közösségi elbeszélőhöz, illetve a krónikáshoz hasonlították. Bár a szövegek a történetszerűség látszatát, és így az olvasmányosságot mindvégig fenntartják, kerek, összefoglalható, illetve könnyen újra mondható történeteket mégsem tartalmaznak. Ez az oka annak, hogy a mágikus realista műveket történetek helyett narratíváknak nevezem. A narratívát kifejezési módként, kognitív sémaként értem, amely az elmondandó anyagnak a rendszerezését szolgálja, és amely értelemmel ruház fel történéseket, vagy bármilyen az emberi idegrendszert érő ingerületet. A mágikus realista narratívák működésmódjának leírására tipikus narrativizáló eljárásokat jelöltem ki, amelyeket itt a bemutatóm zárásához közeledve csak felsorolásszerűen említek. Anekdotikus narráció vonásai, metaforikus működésmód, mágikus kauzalitás, narratív sémákra épít, műfaji zsánerek, eszközkészletek, motívumok hálózatszerű jelenléte, testi leírások, negatív érzelmekre való támaszkodás. És ugyanilyen a mágikus realista térkezelés, a referencializálhatóság kérdése. Elképzelésem szerint ezen eljárások, amelyek egyben a mágikus realizmus koncepcióm tipikus jegyei, jól körülírják az elbeszélésmódra jellemző hatásmechanizmust, a mágikus atmoszférát, amely a fabula hiányának, a történetmondás illúziójának ellenére szövegek koherenciáját biztosítja. Az irodalomtudományi szempontokat némileg tágítva ide kívánom hozni Mészöly Miklós irodalomtörténeti elméletét, amelyben a magyar irodalom egzisztencialista és anekdotikus hagyományáról értekezik. Egy ehhez hasonló kettéosztottság a román irodalomban is kimutatható. Mészöly egzisztencialista megállapításai, a rokontalanság, a célok predesztinált kérész élete, a nemzet halállátomása kétségkívül mind megfelelnek a mágikus realista regények által reprezentált világoknak. Ellétállapot ellenpontozására mégis mindig kvaterkázó, kedélyesen fecsegő, nemzeti és egyéb tragédiák árnyékában felejteni, szórakozni vágyó, és főként ezt lehetővé tevő elbeszélésmód kerül kiválasztásra és alkalmazásra. A gondolatmenet logikáját kifordítva, és ezt részben tovább gondolva úgy képzelem, hogy a közép- vagy kelet-európai kis irodalmaknak ez nem tragédiája vagy handicapje, ahogy Mészöly fogalmaz, hanem egy kivételes lehetőség, akár könyvpiaci logika szerint megfogalmazva versenyelőny. Olyan lehetőség, amely kulturális kontextus vagy egyéb olvasói preferenciák függvényében az értelmezés igen széles skáláját kínálja fel. Miközben a nyelvi megformáltság és főbb poétikai jellegzetességek tekintetében mégis egy jól körülírható kategóriát képesek alkotni. Ezáltal egy lapra helyezi latin-amerikai és indiai klasszikusokat, illetve kortárs dél-afrikai vagy kelet-európai, kelet-közép-európai alkotásokat. E mély traumákat megmozgató és egyszerre egy populáris megnyilatkozási módot választó szövegeknek pedig a kiemelkedő sikerét és népszerűségét is magyarázhatja ez a kettős gondolkodásforma. Köszönöm a figyelmet!